Na már most az a helyzet, hogy Hogy én hallani fogod nekem... magadat. Micsoda? Hallani fogod magadat. Ja, az nem baj. Jó. Nem nézem a streamet, hogy jól User megy-e, left csak your levettem a channel. hangot. Most én úgyis hallom, hogy miről User beszélünk. joined Így your van. channel. Na. Szóval az a nagy szituáció, hogy... Vagy az volt Hopp. a helyzet, hogy nekem meg úgy volt beállítva a gépem, hogy ha nyomom a shiftet, akkor az a beragadó billentyűk akármilyen funkció, vagy mi a szar. Az jó. Igen. Az kurva jó. És akkor ilyen 5-10 másodpercenként így didír. Várta neked ott a dolgokat rendesen. Igen, de nem mindig ugrott fel az ablak. És amikor felugrott, akkor jöttem rá, hogy azért nem tudok normálisan duplát ugrani, majd hogyha tovább jutottál itt, arrafele balra, azért nem tudtam tovább menni egész egyszerűen, mert volt hajlandó duplát ugrani, mert a shiften volt ez a szar funkció. Túléltük. Igen. Az első almát. Nem, már a második 2 is megvan. Csak picit késik a stream. Aha, igen. Aztán onnan leesik még 2, ilyen, igen. Csak egy beszaladsz, kiszaladsz. És imádkozol, hogy ne essen a fejedre, amúgy nagyon-nagyon gyökér. Like! Ez már Nagyon most gyökér. túlkapjuk. De szerintem lemerült a billentyűzetem amúgy. Ja nem? Jó van. User left your channel. Annyira borzalmas. Hello! Elengedtem mindent. Hát szerintem lemerült a billentyűzetem amúgy. Na mindegy, átállunk akkor a laptopéra. Külső billentyűzet meghalt. Királyok vagyunk. Nem bírta a dolgokat. Hát Nem baj. akkor közelebb kell ülni a géphez. Még egy kicsit forgatni kell rajta, meg ilyen szírszarok, csak mondjuk ha mögöttem lévő monitorok azok nem érdekelnek szerintem senkit. Mert mögöttem van per pillanat 2 monitor, még pluszba. Jó lesz ez. Ó, egyből jó. Hopp. Ups. Jó, kapjuk. Aha, itt meg az R szarakodik. Jaj, de jó. Urá. Szóval leesik a legelső alma, aztán leesik az a 2, ami párhuzamosan egymás mellett van. Aztán... Túléltük. Aztán jön az a másik 2, a harmadik fánál, és utána... Utána 1. Nem is az, hanem hogy utána ott leesik sorozatban 3, meg az utolsó előtti alma is le fog esni. Tehát ott tulajdonképpen annál a 3 almánál így át kell szaladnod, de nem csutkáig a falig ütközésig, hanem előtte egy picivel meg kell állni. Halljátok gyerekek, ezt így kell csinálni? Elmondták, de nem megy. Hát, sucks to be you. Ennyit tudok mondani. Én mondtam, én szóltam, én megmondtam neked, hogy ne. Pedig a te ajánlásodat is előre. odaraktam. Rókuc ajánlásával, Igen, látod? És csak az ő ajánlása miatt, mert azt mondta, hogy 1,5 órát felvett, nem lett jó a 1,5 óra. Így azt mondtam, jó, akkor innentől kezdve stream. Akkor csak azért is streameljük a játékot. Ha már nem lett jó a videód, akkor tessék. Ezt a kicseszett. Tessék, itt van neked streamen, te is kommentálhatsz így alá, teljesen keresztül ugyebár. Hopp. A 2 közt meg lehet állni. Aha. Király. Már most rájövünk a dolgokra. Ups, ez meg van, ez betépett. Nem akar felugrani. Látod? Na. Menjél vissza! Túlélő. És az a poén, hogy az utolsó alma, az nem lefele fog esni. Nem fel fog picsán baszni. Én már így rájöttem, hogy az egy antigravitációs alma, így felfelé, így felszáll az égbe. Annyira idegesítő. Ups. Borzasztó. Na ezt, láttad ezt? Ez kész volt.
Na, és melyik esik még le vajon? Tudja a kurva élet. Az utolsó előtti. Ahol pont fel kéne ugrani. Az még le fog esni, meg az utolsó fog így felrepülni. Nem kell felugrani. Csak oda kell mászni. Aha. Várjál. Aha. Ja, te már, ja igen. Késletetve jön nekem aha. Ugye? Igen, késletetve Mekkora jön nekem trükk volt, láttad? Mekkora Aha. trükk volt a felfelelő köcsög? Igen, és akkor így várjál, mert hogyha az összes többi alma most felfelé fog szállni. Igen. Tehát, hogy közel mész hozzájuk, akkor nyílt felrépülnek a picsába. Igen, Tehát én így észrevettük. Igen. Az ott jó volt. És akkor így lefagytam. Mindegy. De amúgy az a poén, hogy itt az első save game. Érted? Ott írja, save. Tehát ez nem save. Ez köcsög. Az nem az. Az csak köcsög. Az nem az. Az csak Az csak köcsög. ott. Az Ez csak csak a dísznek van. igen. Jobban érezd magad egy kicsit. Hú, basszus, megvan az első save. Amúgy. Hoppá! Nincs. Köcsög. De köcsög. Látod, mondtam, nem tud felidegesíteni, én jót röhögök rajta. Igen, az első 20 percben nincs jót rögtem rajta. Utána meg már a hajamat téptem körülbelül. Nekem 7 percem van még. Most így hirtelen. Majd utána lesz időm. Mert be kell zárnom az épületet. Utána viszont meg ezerre. És átszaladni a kettő közt nem lehet? Nem. Megúsztuk. Ups. Nem. Mindent lehet, csak akarni kell. Vagy nem. Nem tudom. A Cat Mario-ról meg annyit, hogy őször, ugye VR-ék miatt hallottam az egészről, és végignéztem, hogy Pisti végig szenveri azt az ótvarfos játékot, és csak utána próbálkoztam vele én is, úgyhogy már láttam, hogy Pisti kitaposta az östvényt, és én ezt végig játszottam, de hát nyilván ez nem volt akkora kihívás, mint Pistinek. Igen, mert már láttad, hogy mit kell csinálni. Igen, láttam, mit kell csinálni. Szerencsétlen meg szétverte az ideg szerencsétlent. Az egésztől. Az mióta jön le? Hihetetlen. Mindegy. Melyik? Ott volt egy alma, ami eddig nem jött le, és most meg lejött. Hát... Még azok lejönnek. Amúgy... Ez az almás rész még a kisebbik baj. Tényleg. Nem az a baj, az a baj, Azután jön hogy... a felhő. A kurva kikúrt felhő, amit Igen, tudjuk, a Cat fejem. Mario-ba is ugye a felhő. Mit keres ott az a kibaszott felhő? De VR Pisti megszólalása? De az a kurva felhő. Mi az a felhő? Meg hogy kerül Az oda? volt a kedvencem, amikor jött egy ilyen kerek valami ülő kis gömböc, és akkor Igen. mi volt ez a fehér úszógumin ülő hülye izé? Igen. Nem tudom, valami hasonlót mondod. Igen, az... Hát azon beszartam. Ez zseniális volt. Egyébként nem tudom, hogy engem beleszámol, de négyen néznek. Ó. Biztos jövő. Igen. Vagy Atis az néz minket. Szia Atis! Így kell megfejelni. Megtapsolom magamat, mert sikerült úgy megfejelnem az almát, hogy mondom, erígy már fölfele, erre lefele indult. Azt én is eljátszottam egymás után körülbelül 3-szor. Hát, én annyira És nem tervezem. először másodjára már annyira nem. Én annyira nem tervezem. Ha nem mozogna ez a laptop, milyen jó lenne, akkor fel tudna ugrani egyből, de nem, mert baszik rá. Ups! Már pedig a dupla jump az kelleni fog. Az nagyon kelleni fog a dupla jump. Meg ez Shift, is. shift. Meg ez is. Szerintem ezt még látod. Te is, meg úgy mindenki. Reklám helye. Kicsit akadozol egyébként. Hát lehetséges, mert fut annyi mindenem, hogy
Szerintem én magam sem tudom, hogy mi mindenem fut. Van bőven. Ja, fut a Steam-em is közben, meg hasonlók. Meg egy 1 terás finyó rá van dugva a gépre, nem számos. Bírja. Erőizom tehet iszom. Muszáj Jó neki. neked. Az enyém ilyen tojást lehet sütni. Konkrétan. Én megoldom. Meg van oldva. Aha, jó. És benyomom az R betűt, jó? Szerintem meghalt. Jó, előszedjük megint a másikat, és akkor... Hát szerintem valami történt a laptopommal. Nem Lehetséges. bírja az I wanna be the guide. Nem. Ja? Hát bele kéne kattintani a játékba. Hát igen. Azt nem árt. Nem, most hűtjük a laptopot. Kinyitottam, itt van mellettem pont egy ajtó. Jön a hideg rá. Egy az egybe. Passzív hűtő. Volt egy rövid szakasz gamer életemben, amikor próbáltam ezen a szar szendvics sütőn Path of Exile-t játszani. Ojjjjjjjj. És igen, akkor tudod, miről beszélek? Igen. És tél volt, és így esténként volt, hogy azzal szórakoztam, hogy kiraktam a laptopot ide az ablakpárkányra, mármint így a belsőre, rányitottam az ablakot, és akkor alulról kapta a hideget, de máskülönben nem bírta volna ki. És így is csak ilyen fél órákat tudtam játszani, mert utána egyszerűen megsült. Tehát kész. Szégyen. Hülye haveromnak a laptopjának az a beceneve, hogy fritőz. Hát hallod. Az enyémet nem tudom, hogy lehetne hívni. Toronysütő? De nem tudom, de azt próbáld már meg, hogy az utolsó almáknál, amik így egyenként esnek le, hogy így csutkából átszaladsz alattuk, és az utolsó előtti alma előtt meg ugye megállsz, tehát nem ütközésig belerohansz a falba, hanem egy kicsit visszábbálsz meg egy iciri-picirit. Így átszaladsz a picsába. Vú! Igen, ott leesett most 1, 2, 3. És akkor hát... Nézzed jó, tovább. most Nézzed pont nem tovább. azt csinálod. Nézzed tovább. És majd megtudod a nézem. végét. Ez zsebbe fogsz szarni röhögéstől. Bőm neki! Nem. Nem? Még nem történt semmi. Mondtam, jó lesz. És szerintem egy olyan 5-10 percet adjatok nekem, még bezárom az életet, és utána szerintem folytatjuk a streamet, mert ezt folytatni kell. Mert ez Mondjuk, kész. igen. Ezt folytatni kell. Ez nagyon Mondjuk nem durva tudom, lesz. meddig tudok még veled maradni, így TeamSpeak-en, de igyekszem. Sietek. Jó van, siessé. Közben leállítom addig a... Mit is streamet. hagyhatod? Hagyjam itt a streamet. Addig nézzétek, Itt nézzétek. is hagyhatod. Vagy addig röhögjetek így, hogy milyen szépen dance-el amúgy a karakter. Nyomötja nekünk itt a dance-t, valami jó kis pranyós zenét alá kéne tenni. Majd legközelebb. Majd én énekelek, azt nyomja a talpalávalót. Na, Riszállom úgyis, úgyis. Riszállom úgyis, úgyis. Riszállom úgyis, úgyis. Riszállom sietősre fogom. úgyis. Jó van. Próbálom akkor szórakoztatni a népet. Nem tudom, mit meséljek nektek. Kérdezzetek. Bármit. Amit szeretnétek tudni. Elmesélem nektek. Hallak még? Oké, csak közöltem a nézőközönséggel, hogy kérdezzenek, amit szeretnének, mert Nyugodtan. amíg bezársz, addig úgyis az lesz, hogy... Na, Szielszi, magamról, mit szeretnél tudni? Mekkora a lábam? Hát 39-es lábam van. De ez miért lényeges? Nem tudom.
Küldjek esetleg képet róla a több szemszögből női cipőben? Csak hogy így Vidmanre is referáljunk már egy kicsit. Még nem tudom, hogy hányan követik, de mindegy. Sandlerman. Hm. Még valami esetleg? Oké, érhetem. Nem. Rókalábról nem kaptok képet. Nincs rókaláb. Bütyök kapitány, szervusz! Egyel bővültünk. Üdvözöllek köreinkben. Milyen gyakran streamelek? Hát, ez annyira változó, mert igazából nem bírja a laptopom. Sajnos. Utoljára egyetlen egy darab LOL meccs volt az, amit le tudtam streamelni. Azért, mert nagyon melegszik a laptopom. Tehát előfordulhat olyasmi, hogy kicsit egyszerűbb gémeket próbálok majd streamelgetni, ami azért úgy van élvezeti értéke, és nem League of Legends. De egyébként kiraktam cosplay oldalra, hogy milyen néven érhettek el. Nagyon meglepő módon Rókuc néven vagyok fent lolon. Tehát aki szeretne, az felvehet. Most még van a barátlistámon hely, és hát, hogyha úgy adódik, akkor nyomhatunk egy gémet, vagy akkor, hogyha már ugye nyilván ismerős listában benne vagytok, akkor tudtok is nézni, csak nyilván akkor a hangot nem halljátok. Az meg ugye nem olyan. De sajnos a stream, nem streamre lett teremtve, meg nem gamerésre lett teremtve ez a laptop. Ezért megfő. Szerencsétlen. Megszokott. Más egyéb kérdés esetleg? Persze azért lesz némi fáziskésés a között, hogy írjátok, meg hallom, vagy halljátok, amit mondok, meg írtok. Na mindegy, értitek. Eszi. Szerinted gáz, hogy hétfőn vizsgázom parúból, és még nem tanultam rá? Figyelj! A mai stand-upos bőrgyógyú után én inkább nem is mondok semmit. Figyelj! Szerintem tanulj. Mindenképpen. Mert tanárnő keményen elkapja a grabancodat, és az fájni fog. Még egyéb kérdés esetleg, amíg a kolléga bezárja a dolgokat, aztán folytatjuk. Bizony, az fájdalmas menet. Igen, az fájni fog. Az nagyon fog fájni. Előre megjósolhatom. Hát akkor szépen csendben leszünk. Nem tudom, mit meséljek nektek.
Nem tudom, akkor kérdezzelek én titeket? Hogy áll a karácsony, emberek? Fa, fel van már díszítve valakinél? Mert nálunk még nagyon nem. Igen, jött még valaki. Szervusz, üdvözöllek. Egy 7. ember. Ö, Dani éppen elment bezárni. 5 percen belül jön, és folytatjuk. Aztán folytatódik ez a csodálatos játék. Na, üdvözlet! Na, Visszatértem. megjöttél? Így van. Király. Na, hát látom, Már vannak... vártunk, már 7-en vagyunk. Egyre gyűlünk és gyűlünk. Bizony. 8-an amúgy, mert most már nálam élőbe nézi egy hölgyemény a gémet. Aha. Szervusz. Nem hall benneteket, mert fülesen vagyok. Úgy üdvözölnek. Üdvözlöm, haló. Na hát, amint látjátok, beindultunk. Ó, de nagyon beindultunk. Azt a... És amúgy most van valami fegyver a kezébe, hát az így érdekesen néz. Na mindegy. Gamingeljünk. Azért jöttünk. Dupla ugrás. Elsőre! Ho-ho! Ilyen se volt még. Na, mindjárt más. Hoppá! Elsőre az is megvan. Következő alma. Hopp! Ó, milliméterre. Tudás határtalan. Az alá meg beálltam és nem esett rám. Igen, ez érdekes. Ez az alma filozófia. Hopp, igen, jó. Hogy az első leesik, a második nem. A harmadik, negyedik leesik, aztán Aztán meg ötödik- fölfele esnek úgyis. az 5. nem. A 6., 7. leesik. Azt hiszem a 7. nem. Aha, ez meg nem akar felmenni. Na hát akkor... Aztán 8-as, 9-es, Ó, 10-es, trükk, 11-es trükk. almazok leesnek. Rücki. Na, ez már jó lesz. Na, mondom, ugorjál fel. Mit mondtam? Mondom. Mint ha csak magamat hallanám egy fél órával ezelőtt. Mondjuk inkább egy órával ezelőtt, mert egy fél órával ezelőtt olyan keményen récseltem, hogy az nem igaz. Na hát itt a dupla ugrás, itt. Élet. Nincs élet, igen. Ez élet-halál kérdése. Igen. Nem baj. Na, elsőre megint felmegy. Na, szia, jó tanulást. Menjél szépen tanulni. Elment egy nézőnk tanulni. Hétfőn vizsgázik szegény, és még nem tanult semmit.
Tipikus. Hát ezt ne Medikus. tanulja. Ezt ne tanulja, amit mi most itt művelünk, ez itt. Egyébként próbáld meg azt ennél, amikor már felül vagy, akkor a legelső almát, azt én így úgy csináltam, hogy csak így beijesztem, hogy így arra ugrottam, aztán visszahúztam, és ugyanúgy elment. Tehát ugyanúgy felrepült. Másodiknál szintén ugyanezt játszottam el. A harmadiknál meg már lehet dupla ugrással szépen Ah, átmenni. nem, én már rájöttem, hogy mit kell csinálni. Igen? Mhm. Hűha. Szerintem már látod, hogy ott az első fán nincs alma. Ja, igen. De buzi! Hát ilyen. Na, szívja a gáz, szépen. Mondom, szívjad meg a gázt. Nagy gázfő. Mm. Jó, most látom, hogy mire jöttél rá. Ez se hülyeség. Egyébként nem létezhetetlen, hogy megoldás van Ó, jó. erre. Aha, azt már hiába ijesztem. Tudjátok, melyik tyúkbelet kell adni telefontöltés. A fűtőtest szétégeti a lábamat, igen, akkor Jó, a laptop még bírja. Jó lesz, jó. Aha, annál már nem jön be. Lehet, hogy másik irány. Aha. Ups. Azt az eget rá. Aha, ha megszivatom a játékot magát, akkor engem is megszivat. Értem. Érdekes egyébként, én erre nem gondoltam, hogy így cibászoljam le ezeket az almákat. Csak ne ugorj bele. Azt írja Bütyök kapitány, most csak azért se segítek, mert én már sikeresen kijátszottam ezt. A 2 már kifogott rajtam egy résznél. Hát figyelj, Bütyök! Neki congratulation, de nagyon. Nagyon Először nagy játszunk gratula. vele. Én is először játszottam vele, most Dani is először játszik vele. Jaj. A Cat Mario hamarabb Én... megszivat. Micsoda? Cat Mario jobban megszivat. Ja, hát... Buzi Hát almás rész. igazából... Ja, ez a buzi almás részt, ezt nem tudom hányszor végigmentem már rajta. Én az első save game-ig se jutottam el. Nem, egyszerűen nem, mert az utolsó kis résznél, amit át kellett volna vinni, egész egyszerűen annyira nehezen jutottam el minden egyes alkalommal odáig. Eljutottam vagy 8-szor is, amikor már 9-1-ére beledöglöttem, már úgy voltam vele, hogy mondom, fuck it, kész. Egy dolog idegesítőbb. De ez nem számolja az életet. Igen, igen, az tényleg idegesítő. Mert tényleg úgy örülnék. Tehát Cat Mario-nál ugye számolja vissza mínusz nem tudom meddig. Minusz Ez nem. 9999-ig tán. Hülye haverék arra mentek. Igen. Hát ez könnyű. Bekapcsolhatod a játékot. Azt Jön a azonnal szellem, az meghalsz. kinyír. Igen. Jön a szellem, az kinyír. Ha, látod? Ez az egy. Igen. Az már nem. És pont az az egy, ami pont akkor üt föl, mikor nem kéne. Na, megvan! Megvan! Ups. Ne, és... Letakarítottam az első 4 fát. És utána meghalunk. De figyelj, a felszálló almákat ne alul próbáld meg letakarítani, szerintem, hanem Várjál, amikor felül vagy. van egy vállalkozóm ide. Most így game-re. Hogy micsoda? Hát aki bejött hozzám, és most itt nézem mellettem a játékot, azt mondta, hogy ő megcsinál. Igen? Aha. Kíváncsian várjuk. Igen, várjuk, azt mondják.
Nem mered bevállalni? Azt mondja, hogy majd megcsinálja, ha nem lesz élőbe. Ja, még most beszélget Facebookon, akkor addig látjátok a hülye játékomat, hogy én, mint szimulátor fan, és a legtöbb szimulátort végignyomó új ember, Rage Game-mel játszik. Ó, az ott... És a szimulátort azt már kipróbáltad? Van olyan, ne szarsz. Tudom. És... Beülsz, és szimulálod, hogy szimulátorozol. Meg ilyen is, hogy hő szimulátor, meg fa szimulátor. Szándékosan tagoltam ennyire, igen. Igen, ezt most néznek minket, ebből milyen jó szóviccet csináltak volna. Neked? A fa Igen. szimulátorból? Igen, igen. Hát, Megvagy. édes Istenem. Van kecske szimulátor is. Azt tudom, végignyomtam. Jó, mondjuk egy kicsit ittes állapotban. Az kellett. Azt mondja, látom, Rokusz nagy PewDiePie fan kappa. Igen. What kind of szimulátorokat játszol? Azt kérdezi tőled Alfonsz. Szia, Bence! Alfonsz kérdezi? Milyen szimulátort? Mhm. Hát most per pillanat Xbox 360-on Forza. Annak is a 4. része. Az most per pillanat az megy. Haha! Na és innentől kezdve Double Jump nem ment. És innentől nincs alma. Jaj, de jó! Királyságos hopp, aha. Dupla ugrás az ilyenkor egy kicsit megszivatja a népet. De fogadjunk, hogy az utolsó alma is fölfele fog jönni. Igen, egyébként bütyökre ráreagálva, igen, nem egy PewDiePie videót láttam. És milyen jó, hogy nem mindig érzékel a shiftem. De szeretem. Egyébként állítom neked, hogy ez bele van építve a játékba. Hogy? Állítom neked, hogy bele van építve a játékba, hogy nem mindig veszi a dupla jumpot. Állítom neked. Biztos. Oh, Biztos. azt nézd! Júj, na ez vicces lesz. Mire odaér, addigra vicces lesz, de nagyon. Kettő közt átesni? Külön tudomány. Hódzihet. Tehát halálbiztos vagyok benne, hogy nem veszi be mindig a dupla shiftet. Sőt, abban is biztos vagyok, hogy amikor alul rohangálni kell oda meg vissza az almák alatt, hogy leessenek. Akkor is. Na, Akkor is nem mindig azt ugyanakkor a távnál. Nem mindig ugyanakkor. Megint! Kész. Hoppá, most vissza, túl gyorsan. De végre nincs alma, érthető. Így már azért mennyivel egyszerű. Az ott mi volt? Supermanbe voltam, vagy mi? Én nem tudom, de az a slusszpoén egyébként, hogy az utolsó kis almácska, az nem felfele esik, hanem le. Vagy most kaja. odáig még nem jutottál? Igen. Ja, most attól fosol, hogy az nehogy eltaláljon, igaz? Igen. Oké. Jó, hát szerintem ennek a hegyére nem kéne ráesni. Vagy kb. Hozzá se lehet érni? Én még nem járok ott. Itt? Ja, a videóban? Igen, tudom, még ott nem jártok, de majd mindjárt. Megvárom. Ja, már átértél a túloldalra. Igen. Haha. Na igen. Akkor most segítsek, igaz? Nem kell. Nem kell. Jó, akkor nem szólok egy szót se. Hát azért nem. Igen, egyébként egy valamit jól látsz, a hegyes ízékre ne es rá. Igen. És körülbelül így. Köszi, ez jó. Mehetünk vissza az almás részre. Király. Most már úgy megy az almás rész, hogy beszarunk, behúgyozunk, nem számít. Most már olyan tempóba fogom nyomni az almás részt, hogy beszarás lesz. Na. Szítverem. Amúgy se érzékel normálisan, de nem számít. Es már le. Mondom, állítom neked, hogy bele van építve. Nem mindig vegye be.
Es le. Be. Azaz. Áldott. Azaz. Amúgy rájöttem, a palásttal hozzá lehet érni az almához, és akkor elmegy. Tényleg. Igen. Meg van olyan alma, amihez baromi közel kell menni, van olyan, aminél ilyen 1,5-2 centig is akár számítanak. Nagy szivatás. Nagy szivatás. Tehát itt az utolsó alma például szopadós, mert ott, mondom szopadós, erre beleugrok, telibe. Hát tudás. Ez tudás. Ez külön tudás. Ups. Igen. Az? Egyébként én nem tudom, az mit érzett, aki ezeket a rage game-eket így csinálja. Én nem tudom, hogy mit érez. Tehát ül otthon, kész van a game, és röhög a markába, hogy hehe, a sok hülye gyökér otthon erre fog megőrülni. Köztük említsük meg a legnagyobb rage game playereket. Ugyebár The VR Show. Hát, És yeah. mindenki, bárki. Pisti és a Jani. Mert ugye ők, mikor elkezdték a Cat Mario-t játszani, na hát onnantól kezdve egyre több rage game jelent meg. Igen. Mert ugyebár, de jó volt Pisti szivatni, csináljunk mi is egy rage game-et. És ugye, Igen. és fiatal úriemberkék nekiálltak is. Egy-két olyan rage game-et, Nem tudom. Nem tudom, mert például ez a játék, ez elég régi, tehát jóval a Cat Mario előtti. Igen, de felkapott akkor lett Magyarországon ezek a dolgok. Ó, persze. Aha, jó, oké. Ha esik lefele az alma, fölött át lehet ugrani. Haha. Igen. Magyarul. Süty? Jó, sütyi. Hos! És nézd meg. Még szivatózik. Egyet. Tök idegesítő. De rohagy meg. Most már tényleg. Igen, Bütyök adta az infót, hogy 2007-es a játék. Na. Igen. És Igen. volt valaki olyan elmebeteg, hogy 2007-ben ezt megcsinál. Bizony. Elgurult a gyógyszer. Nekem gurultál majdnem a gyógyszerem, úristen. Mire eljutottam odáig, ameddig te nem tudom, te mikor fogsz. Hát én itt elmutatkozok, mert ez a kurva alma nem akart. Jó, hoppa! Jó, ott nem visszafele kell menni, elfelejt. Egy tempóval meg lehet vajon csinálni? Érdekes lenne. Nem tudom. Hopp. Azt mondja, Bütyök, van belőle második rész is. Hát igen. Hadd legyen. Ott van jó helyen, ahol van. Nem tudjuk, hogy hol van, ezért jó helyen van. Igen. Igen. Konkrétan. Na, még egy ugrás. Ez az. Királyság. Hopp. Hopp, ez is meg. Hopp, ez is meg. Utolsó alma. Ott van. Visszamegyünk és leszedjük. És akkor most lehet mondani nagy anyámnak, hogy melyek almát szedni, muter? De fiam, tél van. Hát nem is megyek én ki. Én tudod, végigmentem itt már nem tudom hányszor, és már hívtam őket almának, hívtam őket cseresznyének, hívtam őket hülye paradicsomnak, meg paradicsom almának, meg alma paradicsomnak, meg mindenféle
Na jó. Na Cseresznyisommak, jó, meg szerintem amúgy itt lesz ilyenek. vége mindjárt. Mert kezdek besokalni. Hirtelenjébe. Igen? Főleg, hogy már most így tegnap este tegnapi napra sok energiát elfogyaszt. Mm. Körülbelül, hát több mint 2 litert. Úristen. Nem egészséges. Hát munkámból adódóan fogyasztok Mhm. rendesen. Hopp, meg Hát vagy. pedig nem jó. De nem kávézok. Most meglepődne, azt mondanám, hogy még az is egészségesebb lenne? Hát, Bizony. nekem minden bajom van a kávétól. Szagától is. Tényleg. Én teás vagyok. Inkább. Ja, jó van már, Joki. Hopp. Mm. Jó. Na, hát akkor, na jó, játszunk egy kört akkor ilyen nyugisba, zuhanósba. Tök? Dír. Ez mekkora pofanágás lenne. Milyen szépen lehet utána menni. Hmm. De az ember hogy megijed, hogy utána telibe kapja tényleg? Igen. Ez a, és tudom, amikor így neki lódultam, és úgy lendületből futottam neki a pályának, sokkal messzebb jutottam, mint amikor így óvatoskodva centézgettem a dolgokat. És ez annyira idegesítő. Igen, én azért most nyomtam egy ilyen sprintkört. Megnézzük, hogy utána mi lesz, ha körülbelül ez. Mondom, körülbelül ez. Az első 3 falat simán átmegyünk, az 5. fal meg. Na, jó kezdet volt. Na jó, hát itt mindjárt váltunk másik játékot, mindjárt keresünk valamit. Hopp, jó. Na még az utolsó próba. És hogyha feljutunk a csúcsra, akkor már királyok vagyunk. De ha nem, És még a felhős szarig tehát a felhős szar végig el se jutottál. Hát az egy horror. hát Tehát, fú. nem is terveztem ezzel sokat játszani, mert Rage-ek számomra olyan játékok, amit valami elme háborodottak kitalálnak, Mm. aki Rage-el játszik, azonnak az a jó, hogy olyan idegei vannak, egy drót köt. Legalábbis azt hiszi, az első 20 percig. Én nem vagyok ideges, csak engem egy dolog zavar, hogy ugye a laptopon a billentyűzetén kell játszani, semmilyen Én játékon. is ott játszottam. Én is ott Hát játszottam. én alapból billentyűzet ellenes vagyok. Ah. Látszik, hogy azért na, inkább szimulátor és kontrollerrel, vagy Mhm. Tudod, mi a slusszpoén, hogy amúgy én például kezdem megunni a lolt. És szépen lassan. De Akkor ez szerintem csak átmeneti, meg azért, mert ez a season, ez most nem a legjobb, az a helyzet. hát én meg most kezdtem. Nem régen. Nem, egyébként nem rossz, csak kicsit besokaltam belőle. Nem is baj, hogy most jön nekem egy vizsgaidőszak, egy kis szünet. Gamer. Ráfér. Ráfér egy Hát kis az gamer belefejelt szünet. ebbe. Ja? Igen? Bocs, csak itt tényleg elmennék az első alma alatt, mert mondom, ha másodikig be lehet menni simán alatta, mert nem jön le olyan gyors. Nem. Hát nem. Hát nem. Hát nem. Ez nem úgy megy. Azt hitted, mi? Arra jó, azért ez a játék, ez elhiszed, hogy ó jó az. Ezt rácáfol, hogy haha, kis köcsög, nem? Nem úgy van az, Hát, mint te szeretnéd. betoljuk.
Ja, hát meg közben a touchpaddal szerintem látjátok néha, hogy bemozdul így az egér, meg ilyenek. Touchpad. Ó! Piszkálati parod. Ó! Na, az az ugrás. Igen? What happened? Meglátod. Hát ez biztos. Dupla ugrás átugrott. Ah. Igen, felül azt kell csinálni progresssal. Na, a hölgy mellettem azt Igen. mondja, hogy megcsinálja már. Megcsinálja. Hoppá, az úgy már jó, az már elmegy. Van. Ott nagyon beparáztam. Hm. Volt egy kis... Pici. De még az is hallható, hogy ütöm a shiftet. Igen. Ilyen nincs. Igen, Nem. egyébként úgy kell dupla ugrással átugrani az almát felül. Hát ilyen nincs. Lenyomom 4-szer a shiftet és abból 2-szer ugrik. Igen, tehát ez a Hát, ütöd vered a shiftet, hogy ugorjon. nem, nekem az a poén, hogy nekem amúgy is azért van külső billentyűzet hozzá, mert úgy vettem a laptopot, hogy nem működik tökéletesen a billentyűzet. Mhm. Ezért volt olcsó. Hát én megfogadtam magamnak, hogy kész, ez a laptop, ez nem egy gamer laptop, kész, nem. Az enyém sem az, Izé, asztali PC kell. az, ott, PC, kész. az otthon van. Hm, Én be vagyok készülve. látom. Nem az, mert elviszi ez is a lolt. Azt még Meg a nekem a régi laptopom is elvitte. 2 magos 1.8-as Hál, kocival. Meg 2 giga hál RAM-mal. Isten. Hál' Istennek tudok rajta lolozni, meg ilyenek, meg a fontos dolgokra, amik kellene. Nekem arra jó. De ez nem egy gamer laptop. Ez Hát, ez egy szarul dizájnolt Dell, konkrétan. telled van? Na, Igen, Dell van. csere. Egyből látod? Mennyivel jobban működünk? Aha, nem. Az a baj ezzel a Dell-el, hogy nagyon-nagyon melegszik. Nekem Asus. Előtte, Azok is nagyon jók. előtte Toshiba. Olyanunk is volt már. Az se rossz gép, de az is ilyen office gép. Hát az enyém az egy régi. Elég régi. Hmm. De amúgy meg rájöttem, hogy így kellett ugrani. Nem így. Utána itt mókusba kell menni, de olyan tempós mókusba, hogy oda szaladsz, visszaszaladsz és leesel. Azt kell csinálni. Hát ez Ott, nagyon jó. ott tényleg ilyen nagyon kásba. A nyár, igen, hogy vagy? Többet ittál haver, a kelleténél úgy látom, hogy legyártott. Jó, még egyszer. Ez meg nem gamer billentyűzet, innentől kezdve hagy. Most jutottam el odáig, és az utolsó álma egy felrepült, és így... Igen, az úgy csat. Bekérdezte, hogy hello, én még itt vagyok. Tudom. Hopp, na jó, első alma, igen. Jön a betépett dupla kettes, hopp, van. Hoppá, a másik dupla kettő. És átmentünk, és alá rohantam, de hülye vagyok, jó van. Királyság. Na jó, akkor jöjjön egy kis pokol energiája. Na és most jön a hülye gyerek elő. Dig. Verjük végig. Mondom, így verjük végig. Mondom, dupla ugrást add már be. Ó!
Azt nézd meg. Második fát, azt nézd meg, hogy takarítottam le. Az érdekes lesz. Ha odáig jutok, figyelek. Jaj, de az tényleg fájt, hogy az első fél órát azzal tosztam el, hogy alul lefelé mentem. Próbáltam valahogy abba a kis lukba oda bele Arra én rájöttem, hogy nyomni magam. oda be lehet menni. Már Igen. rájöttem, igen. Ja. Csak azzal poénozni kell. De nagyon. Na. Vállalkozó szellem. Hm. Akkor ez a shift. Kétszer megnyomod, hogy átugrik. Egyszer nyomod. Kerülgetni az almákat. Most nem én játszok. Nem. Jó, akkor még ez az utolsó kör, amúgy nézem. Látjuk, hogy lencse. Ugye, gyerek. Akkor jó idő van, akkor remixezik, amúgy meg ilyen hülyeségeket játszik. Miért akkor én milyen hülye gyerek vagyok? Amikor jó idő van, akkor is bennülök, amikor rossz idő van. Nem, amúgy. Nem, jó időben én is kint szoktam lenni. Hogyha éppen nem cosplayt gyártok. Vagy ilyesmi. De azért. Mi is beterveztük, hogy voltal, Emmal, Na. gyerekkori barátommal. Neki Malzar. Malzar? Na. Az beteg lesz. És a hangját Az király. nem ő fogja adni. Sávova lesz egy fejtett tucti. Begyártani. Tehát, Te vagy az én emberem. na mert... Kéne a Lemonába hangtorzító. Hú, de tudtam. Van egy egyszerűbb módszer. Igen. Igen. Egy MP3 lejátszó, egy erősítő, egy elem, meg 2 hangszóró és cső. És felvételről le igen, lehet nyomni. egyébként felvételről, ja. Csak úgy karajabb lett volna, hogy tudod, Jó, élőbe. jó, Igen. De persze. az azért úgy nehéz. Nem, egyébként valószínűleg majd keríteni fogok 2 bluetoothos hangszórót, azt a sisakba beleépítem, tudod, oldalt, ahol van ez a 2 kör alakú bigyó. Az fog kifele szólni, és akkor az aksis, és akkor bírja 3 órát nagyjából. Tehát amikor showtime van, akkor bekapcsolom és annyi, és akkor kibírja a napot nagyjából. És a baloldali kar vért be, pedig ott annak eleve van egy ilyen felnyitós része valahogy így nem tudom, valamelyik animáció látszik, és így felpattintja, ott baszogat rajta valamit, aztán visszacsapja, abba a kezébe, amiben a pajzs van. És na, oda csinálni egy olyan felnyitós akármicsodát, és akkor belepattintani a telefont, Bluetooth-szal ugye rákapcsolódni nyilván a hangszórókra, és akkor lehet pötyögni a dolgokat. Hát mi meg Zsolti van. Ennyi. Ugye a Malzaharnak elég egyedi hangja van. Az biztos. Az biztos. Azt még hangtorzítóval se nagyon lehet elérni. Nem! Nem nyert! De ez nem én voltam. Amúgy meg majd szóljál, hogyha bármilyen elektronikai neked csinálni. Arra. Igazából
Igazából csak most láttam, hogy ledarált titeket. Ö, Igen. Igazából ez nem igényel így elektronikát ilyen formában. Hát ilyen formában. De E- például Egyedül. nem gondolkodtál Tápinak a tuningján? Dehogy nem. Hát persze, hogy de. Mert megnéztem neked, mert nézegettem én a képeket, mondom neked csak Mhm. arannyal ki van festve, az szemrész. Hát mondom, Sárga. aha. De hát Igen, most persze, tudom, hogy jobban néz neki, hogyha LED lenne a helyén. igen, meg ugye a belső fényt lehetne adni neki. Mikor, mintha Ja, leülnél vele, oda meg vörös ledeket be lehetne építgetni, igen. April van volt. ez a... tudom, van ez a LED szalag, Ha? mint olyan. Na, abból pirosat lehetne beletekerni a Hmm, szájába, tehát a csőbe. csak úgy megsugom, hogy nem kell annyi. Most drága lett szalag, megveszel 5 darab sima ledet, Aha. és alufóliával betekered a belsejébe az alufóliát. Igen. Tükör. Ja, és akkor visszaveri. Hm. Aha. Nem hülyeség. Az igen. Költséghatékony. Ennyi. A pisztolyba meg Pisztolyban kék meg színű kék kéne. színű. Láttam. Nem, abban nem sok minden Mondjuk kell. Abban kell 3 darab krisztál kék színű. egyébként lehet nem is bántanám ezt a pisztolyt. Már most, hogy tök őszinte legyek, kékre festett cipőfűző van benne. Láttam. Tehát az kékre festett cipőfűző konkrétan feltekerve, és nem tudom, nekem az úgy tetszik. Tehát jó, Rossz. valamikor majd csinálok egy másik puskát. Na, ja. Ide googolok már mellé, mert itt van a polcomon. Igen, most itt van a kezemben is. Valamikor majd csinálok valamilyen, vagy másik puskát, vagy másmilyen megoldást belevinni. Le van jöve az egyik dinamója. Igen, megsínylette egy kicsit a Play IT-kat. Várható volt. Igen, eléggé. Na se baj. Hát ilyen nincs. Most már az utolsó almát se tudom fellökni. Betoljak. Ilyen nincs. Ráijesztek? Jó, ijesszen rá anyukája. Na jó van, most... Márióba. Mindig ugrálunk, mint a Márióba. Ott mindig ezt kell csinálni. Igen, egyébként meg a Jinxnek a másik, tehát a harmadik fegyvere még nincs is kész. Mint olyan. Meg az azért úgy kéne. Szerintem. Az- Semmi, mert meg tudom csinálni, csak idő, energia, ilyesmi. Érted? Én egyébként tökéletes, tehát az volt a célom, hogy legyen meg a pisztoly, legyen meg a cápa. Korábban megcsináltam azt a gránátot, jó, az nem feltétlen van benne úgy a koncepcióval, mint ahogy más cosplayesek megcsinálják, tehát ők megcsinálják a rózsaszín fegyvert, a cápit, meg a pisztolyt és szia. Hát én csináltam gránátot, az van Na hát szerintem... az van a forgótáras helyett. Igen. Hát szerintem... Nem tudom. Most ez így hirtelen, így mára már kezdek besokalni tőle. Igen. Szerint Végtelenül egy bugyuta játék egyébként. olyan szinten elgurult gyógyszere van ennek a játéknak, ennek a játék stílusnak, a Rage-nek, hogy soha az életbe kitalált egy Rage game-et. Jó, annó ugyanez volt szint, volt körülbelül grafikában most körülbelül grafikai szint az ugyanaz, mint annó még volt az Elosztománia nevű motoros Jaj, ne játék. is mond. Na hát most szerintem az volt a világ első olyan Rage game ami mindenkit fel tudott baszni tényleg, de olyan szinten. Mi a kurva anyáért akad meg ott a kerék, de most miért? Mert körülbelül ez a szint volt az. A játék. Igen. Nagyon sokat játszottam az Elasztomániával. És Na, szerintem az az egy volt az abszolút első. null gépigényű. Az egy abszolút null gépigényű Nekem játék. megvan most. Lehet streamelni kéne.
Hát Így a akkor... fele. Kezdjünk neki annak? Nem, Jézusom, nem. Hát nálam lassan alszik a család, úgyhogy csendbe kell majd lenni. Már csak azért Lassan se. nekem is feküdni kell, mert holnap reggel 5 órakor ki kell nyitnom az épület. Mhm. Na hát, akkor Az szerintem igen. így elköszönünk a nézőinktől. Nem tudom hányan voltunk most így hirtelen, mert Hát nem látom. voltunk heten, voltunk hatan, öten, most négyen vagyunk. Ja, Csökkenő tendenciát mutatunk. hát De nem lassan baj, 11 ez így óra, szokott lenni. igen. Megnézzük. Ja, bejön a Twitch a mobil készüléken is. Ha be tudok lépni a saját fiókomba. De én mondtam neked, hogy mennyien vagyunk. Tudom. Én megköszi a streamet. Én örülök neki, hogy te legalább te kipróbáltad. Adtál egy jó ötletet. Hát, kipróbáltuk streamen is, hogy milyen. Azt szerintem nagyon sokan most így vagy kedvet kaptak hozzá, és azért mentek el. hogy, hogy na jó, hát mi Srácok, is komolyan mondom, kipróbáljuk. ne. Inkább hagyjátok. Kíméljétek meg Ezt már magatokat. ketten mondjuk. Ez nagyon szar. Nekem Rókuc azt mondta, hogy ne akard. Én azt mondtam neki, hogy de, akarom. Hát Kis akaratos. teljes mértékben igazad volt. Nem akarom Ugye? többet. Ugye? És szerintem te se fogod Ma, többet akarni. Ezt a én már gémet. bevizionáltam, hogy ezzel fogok rémálmodni. Hát igen. Komolyan. Hát vagy játszunk még... Na jó, van egy ötletem. Játszunk még egy darálós kört. Ez az utolsó kör. A búcsúképpen. Búcsukör. Igen, ez a búcsúkör, amit nem sikerül felugrani se. Az a jó. Ez az. Hoppá. Fogadjunk, most sútok végig amúgy. Érted? Búcsúkör. Nem. Na hát ennyi volt. Az utolsó alma, ami fölfele menne, azt így sikeresen izomból le kell fejelni, és akkor mondhatjátok azt, hogy Meg is van oldva. végigjátszottátok a játékot. Nem tudok már beszélni, mert álmos vagyok. Számít. Na hát, itt legközelebb szerintem én egy teljesen más stílusú játékkal fogok jelentkezni, mert jön egy autóépítő szimulátorom majd sokára. Hát nem mondok, vagy hát a címét elmondhatom, nem sokan ismerik Magyarországon a játékot. A Street Legal Redline játékról van szó. Magyarországon nagyon kevesek, és Én nem ismerem. ebből van nekem egy moddingolt verzió. Amit Powered Na. by Jack csinált, Jack V4 nevű orosz úriember. Jól indul. Sokan azt gondolják, hogy mivel orosz modding van, ezért nagyon alap modding van. Hát itt nem. Hát most nem akarok bevezetőt mutatni róla, mert azért érdekes. Maximum egy elindítást ezt csinálok nektek, hogyha érdekel benneteket. Így. Nagyon családi hangban. Azt kérdezi Alfonsz, hogy ha más szimulátor esetleg War Thunder ezzel? Nem. Mert Nem. problémás a War Thunder. Olyan szempontból nekem. Ugye a vezeték nélkül billentyűzet egér kombináció az nem nagyon szereti a gyors mozgásokat. És itt bent nincs ég helyemen. Legtöbbször én itt játszok, otthon, itt inkább laptopon. És nincs még egy normális egérpadunk. Amire felmerném tenni, mivel van egy Play IT-n nagy okos úriember elment és vett egy egeret, mert akciós volt. Egy Trustot vásároltam, egy gamer egeret, és ugye egy ilyen érdes felületet asztalon az sem mozog úgy.
Hm. Ezért nem mentem bele ilyen játékokba. Bartender, World of Tank, meg ugye, sokan mondják, hogy tényleg jók, meg nem. Én szimulátort például nem szeretek online nyomni se, mert onnantól kezdve, hogyha az ember onnan tagolhat bármikor. Szimulátornál szerintem pont nem olyan a 1-2 millisekundum tag sem. Mert azért az ember ott odafigyel a dolgok. Én ezért mondom azt, hogy a szimulátorozni online. Bennem megmaradt. Jó, Xboxon, aki vesz goltagságot, annak nagyon jó, mert az Xboxon nincs lag. Bármilyen interneten van az embernek, lag, semmi lag. Sose lesz. Én imádom. Ezernél nyomom most a Forzát is, online. Hát úgy látom azért még van, aki van hozzá energiája. Azt mondja, most akad a hang, de cefetül. Akad a hangom? Hát Meg lehetséges. olyat is kérdeztek, hogy PC verseny szimulátorra játszol. PC-n? Manapság nincs. Jó. Majd most akarom megvenni a Project Cars-t egy tesztelés miatt. Hogy a laptopon mennyire fogja bírni. De amúgy meg, hogyha akar a hangom, az attól van, mert a laptopom szerintem 80 fok körül van már most. Ja, igen, most megmutattam a Wi-Fi-nek a nevét. De jó. Semmi baj. Hát, nem, innen Nem már látta tudni. senki. Hát, nem is zavar amúgy, mert nem publikus, hogy ugye, én ahol dolgozom, az itt Debrecenben dolgozom Miklós után. Ugye, most itt vagyok. És itt leszek még reggel 6-ig. Úristen. Vagy tovább, mert hát Debrecenben biztos benne leszek tovább, mert ilyen magamnak ilyen szülinapi ajándék is volt, hogy én így rage-ezni, mert holnap lesz a születésnapom. Igen, azt láttam. De úgy voltam vele, hogy nem ma kívánok boldog szülinapot, hanem majd holnap. Jó. Nekem ez most egy nagyon jó kis ilyen ideglevezetős játék volt, ez így nagyon jó volt, a születésnapom elé estéjének tökéletes volt, de holnapra én ezt el akarom felejteni, én nem akarom látni. Magyarul, szerintem ezt már most így elbúcsúzásképpen, így még videóba, vagy streambe, hogy lássátok, ott van az X-en az eger majd, és ki lesz lőve, és utána így delete, shift, vége. Soha többé játékot. De ugyanez volt a Cat Mario-val, ugyanez volt az Unfair Mario-val. Nagyon sok ilyen rage game-et teszteltem már. De azt legalább végigvitted. Azért De vittem... látod, ez nem. Tehát ez nem. Tehát elmondom neked, ahogy átérsz ugye a szomszédba, Igen? ugye ott van egy rakás felhő. Ráugrasz az elsőre, az tart. Ráugrasz a másodikra, az süllyed. Tehát dupla ugrással fel kell ugrani a harmadikra, ami meg felfele nyom, bele a tüskékbe. Arról oldalt le kell sétálni, elhúzni a karaktert balra, nyomni egy ugrást, és akkor úgy jutsz fel a negyedik felhőre, ami szintén felfele nyom, tehát be kell menned a résbe, és akkor bekerülsz abba a résbe, és ott van egy lépcső pontosan, ahova fel tudsz ugrani. Na ott fentről jön egy ilyen szegetes fémszarizé, és így felülről. Na akkor... És így szétnyom, mint egy darab szamócát, így kész. Na akkor, aki most ezt megnézte vagy nézett minket, meg néz még mindig minket, most hallhatta azt, hogy kell eljutni odáig,
Hát, mi nem És valószínű, fogunk. hogyha oda felugrasz, és oda fel kell rögtön azonnal, egy ezred másodperced nincs bal oldalra ugrani, és onnantól tudsz átugrani a save gamehez, Hát igen. az elsőhöz. A De, azt, számtalanból, de vagy nem tudom mennyiből. most komolyan mondom, azt a karaktert, azt így fel kéne nagyítani, ilyen jó nagyra, teljes képernyőre kirakni, és olyan jó kis pogós zenét alá tenni. És az a mozgás, az Tudod, tökéletes mit- lenne. nem. Ezt tudod, mit kéne veled csinálni? Fel kéne gyújtani, aztán fel kéne kötni, aztán bevarni egy zsákba, és egy rakás kővel együtt berobni az óceánba. Ott jó helye lenne. Igen. Valóban. Na jó, akkor figyelj, megölöm, jó? Figyelj, Nyírt ki Hala. nekem, Léci. öljétek meg, csat, dara, minden meghalt, Urá. és újra élet. De miért ér el újra? Én nem tudom. Erős szuicid hajlamú, halhatatlan személy. Így van. Röhely. De figyelj, keményebb. De amúgy nagyon Supermannek érzi magát azzal a piros kis köpenykéjével, meg abban a kék kis pályácskájába. De azért a fegyver Nekem is ott ez jött virít a le kezembe. először. De azért a fegyver ott Igen. virít a kezébe, Igen. amivel nem tudsz semmit kezdeni. Mert De, mekkora... igen. De, igen. A Z-vel lehet lőni. És nem tudom, hogy miért. Le lehet lőni az almákat akkor. Nem lehet. Próbáltam. Nem lehet. Azt. Az úgy szép halál akkor. Próbáltam. Na most akkor megbolondulunk, és az és mi lenne még mellé a poén? Ha kifolyna belőle a lősz. Nem fogyik ki. Nyomogattam egy jó darabig. Nem fogyik ki. Ez mekkora flash lenne, nem? Bazd meg, lelőtted az almákat, de kemény vagy! Tényleg nem lehet lelőni az almákat? Hát igen. Mondom. Hát akkor ez csapatásként menne. Vagy azt a kis valami hülyeségeket le lehet majd lőni vele. Majd. Ja igen, azt mondja Bütyök, hogy később lesz egy olyan pálya, ahol ellenfeleket kell lelőni. Csak kb. Soha nem fogsz eljutni odáig. Igen, sejtjük. Igen, köszi. És tudjuk is. Tudjuk. És pont ezért ez a játék, ez. Ennyi volt. Igen. 23 óra, 1 perc van. Szerintem innentől kezdve. Felejtsük el. Sokkal tovább jutottam el, mint te, de... És gratulálok nem. hozzá. 1,5 órát szórakoztál vele. Nem. Én nem Igen. tudom mennyit szórakoztam vele. Nem Hát tudom. legalább egy 3-4 órát minimum. Igen, körülbelül. Te másfelet, én 3/4. Az már úgy jó. Az már úgy jó. Bőven benne vagyunk az időbe. És szerintem... Így is több, mint már amennyit megérdemel. túl sok. Ebből a játékból túl sok. És akkor így a végére egy kis dance. És még közben darálunk egy kis... Na ne basszál föl! Mi történt? Lője bele a save game-be! For real? Mi? Bele kellett lőni a save game-be. Belelősz a save game-be, és valami miatt zöldre vált a kis lámpa. Érted? Hogy mondtad, melyiket kell nyomni? Z. A lövés. Belugrasz, Z-vel bele kell lőni a Z-be. És zöldre vált, és szerintem megállítja valamit, olyankor átállít. Vagy nem tudom, hogy mit csinál, de belelősz a save-be, és átvált zöldre. Utána átvált piros. Magyarul nem tudjuk, hogy mit csinál, de erre is rájött. Hát ezt figyelj! Az a helyzet, hogy nem tud érdekelni, hogy mit csinál. Hát igen. Ezt már soha nem tudjuk meg. Ezt már nem tudjuk meg. Na jó van. Szerintem... De... valamit megnyomtál. És... várjál, mert valami miatt nekem meg elkezdett csipogni a fülembe ez a szar. Mint az állat. Nem én voltam. Nem, szerintem a billentyűzet merül, mert olyankor visszajelzés van benne. Hát... nem tudom, hogy mit tesz, mit nem tesz. De felejtsük el. Úgy az egész játékot. Kár volt.
Hát. Első streamnek kurva jó volt, mert ez biztos, hogy nem volt FPS lagos. Azt tuti. Mert hogy ebben nincs egy dekos, az is fix. Mm. Na jó van. Leállítom a streamet. Jó van, hát akkor köszi nektek, akik néztek minket, sziasztok! Így van, köszönjük Szép szépen. éjszakát mindenkinek, További és ne szép játszatok estét. ezzel a játékkal. Felejtsétek Soha. el. Ezt Felejtsétek nem el egy láttátok. életre. Ez Nem. arra volt jó, hogy az én streamemet ezt így most jó a békességére lehúztuk. Hogy egy ekkora fossal játszunk rajta, ennyi. Hogy lesz jobb is. Igen, Ígérem. remélhetőleg. Ígérem, hogy lesz jobb benne játék ettől, mert ez nem való semmire. Jaj. Na Jaj. pá. Na. Sziasztok.